A költő egy nevezetes protest versében fejti ki legvilágosabban, levegőt, tehát ezt mindenki tudja. A Kádárkorban ezt használták Káder bosszantónak a merészebb versmondók. Lehet, hogy Galkócs. Ám ha jobban belefülelünk, még mindig van benne egy csomó aktualitás. Ó, én nem így képzeltem el a rendet, lelkem nem így honos, nem hittem létet, hogy könnyebben tenkhet, aki alattomos, sem népet, mely rettek, hogyha választ, szemét lesütve fontol Sanda választ, és vidulhatoroz. Nem győzném hangsúlyozni ezt az esetet, 35. november 21-én írt a szerző, semmi köze hozzánk, ami törvényellenes gyűjtő botrányokhoz sem kapcsolható, pedig hiába mondja azt, hogy számon tarthatják, mit telefonoztam, mikor, miért, kinek, aktába írják, miről álmodoztam, és azt is kiérti meg, és nem is sejtettem, mikor lesz elég ok előkotorni azt a kartotékot, mely jobban sérti meg. És találtunk még botrányosabb aktualitásokat ebben a versben. És az országban a törékeny falvak, anyám ott született, az eleven jog pályáról lehulltak. Voltak talán még költői versei is, József Attilán, de itt fogalmazta meg legfontosabb néhány politikai üzenetét. Az én vezérem bensőből vezérel. Gondoljuk végig, ki engedhet meg manapság ilyen luxust magának. És itt oldja fel a rend vagy szabadság dilemmáját.